A tölgy élete igazi körforgás. Ott kezdődik, ahol véget ér, és ott ér véget, ahol elkezdődik. Egy aprócska makk. Így kezdi mindegyik tölgy, de hogy miként végzi, az a szerencsén múlik. A tölgymakra rengeteg veszély leselkedik. Éppen ezért, hogyha valamelyikük kicsírázik, és végül szárba szökken, az maga a csoda. És mint azt ez a fa a létezésével bizonyítja, csodák igenis léteznek. Egy kocsányos tölgy. Több száz év kellett hozzá, hogy néhány grammos magból óriássá növekedjen. Magassága több mint 16 méter. Térfogata meghaladja a 30 köbmétert. Tömege eléri a 20 tonnát. Mi mást is mondhatnánk róla. Ez a fa aztán tényleg nagy. A kalandos ifjúkor elteltével a tölgy lehiggad. Csendben áldogál, inkább kerüli a feltűnést. Van azonban egy mérethatár, amin túl nehéz észrevétlennek maradni. Régen a fa vendégei megelégedtek azzal az árnyékkal, amit a fa nyújtott nekik. Mostanában többet akarnak ennél. Fényképet, meg pontos pozíciót. Aztán a fényképet összekapcsolni a pozícióval, és ezt megosztani másokkal. Felfedezték. A tölgynek nincs más dolga, mint várni. Nagy gyakorlata van az ilyesmiben. A fák olyan sokban különböznek a többi élőlénytől, hogy már-már jobban beillenének földön kívülinek, semmint evilági létformának. Teljesen mások, mint a többi növényfaj, az állatokról már nem is beszélve. Számukra máshogy telik az idő. Egy ilyen óriásnak egy nap olyan, mint egy pillanat. Egy évszak olyan, mint egy röpke óra. És egy év olyan, mint egy hamar tovatűnő nap. A tölgy rendkívül lassan nő, és talán éppen ezért rendkívül sokáig képes életben maradni. Megadja a módját a születésnek és az életnek épp úgy, mint az elmúlásnak. A fa minden más ismert létformánál jobban kihasználja a területben rejlő lehetőségeket. Olyan lény ez, aminek nagyszerűsége az egyszerűségében rejlik. A dendró görögül azt jelenti fa.
A dendromán ennek megfelelően a famániás embereknek a jelzője. A famatuzsálemek jó ismerője Pósfai György. Ha az országnak egy bizonyos részéből már elég fáról érkezett bejelentés, felkerekedik, hogy hitelesítse őket. Úti célja ezúttal a Gerecse. Ez itt Tardos. Takaros erdei falu a Gerecse közepén. A fázós ember most már nagyon közel jár a tölgyhöz. Jó dolog az e-mail, de ha alkalom nyílik rá, egy beszélgetésből is sokat megtudhat az ember. A kérdés, hol vannak a közelben nagy, koros, a vaskos törzsű fák? Hát főleg tölgyfák, meg bükkfák, de olyan igazi vastag törzsűt keresek, ami... Hát errefele élnek, tölgy meg bükk nincs. Ilyen öreg fákról érdeklődnék, ami igazi vastag törzsű, nagy tölgyfa, bükkfa. Tudni kell, Egy kiránduló kit kell ismerősem kérdezni, mondta, hogy itt és valahol hogy sütő kell felé látott kérdezni. ilyen nagy öreg És tudni kell tölgyfát, hogy- hallgatni. Hát leghamarabb Figyelni. a malomvölgy felé. Elválasztani a túlzásokat az igazságtól. A kék óra, itt ahogy van az a vágás, ott tetszett, ott az vele kellene a völgybe. Mindig ott a víz, a kék urán Igen. völgy. Ott van egy ilyen tisztán, most vágtak fákat, és akkor ott lehet elmenni. És ez milyen fa egyébként, tölgyfa? vagy Tölgy. tölgy? Volt olyan tölgy ott, aminek odvas volt a belseje, és egy ember nyugodtan elfért benne. De az már kidőlt. Már kidőlt. A fázós ember egy kicsit hasonlít a fákra, amiket keres. Nem sajnálja az időt. Amikor a kocsányos tölgy zöldbe borul, végérvényesen itt a tavasz. A lombkoronában egy hím széncinege hirdeti ki igényét a területre. Reméli, hogy lesz elég hernyó, amivel a fiókáit etetheti. A tölgy még nem okozott neki csalódást. A levegőt betölti a virágpor. Felpesdül az élet, kezdődik a szezon, és mindenki a legjobb szerelésében díszeleg. Illő viselkedés faóriások közelében részlet a dendrománok viselkedési kódexéből. Csendesedjünk el. Nézzünk fel a lombkoronába. Csodáljuk a fát önmagában. Ne bizalmaskodjunk vele, ne ölelgessük, ne tulajdonítsunk neki emberi tulajdonságokat. És ha mindezekkel végeztünk, mérjük meg jó alaposan. A lényeg a törzskörméret. Abból is a lehető legkisebb. A mérőszalagot addig kell ide-oda húzkodni, míg a nagyobb göcsörtöket, dudorokat megkerülve a lehető legkisebb értéket mutatja. A fázós embereket többek közt az különbözteti meg az egyszerű kirándulóktól, hogy tudják, miként lehet táncba hívni egy tölgyfát.
Gerecsei tölgy törzskör mérete 516 cm. Megérdemelt helye van hát a hazai famatuzsálemek katalógusában. Végérvényesen lehult a lepel az öreg tölgy létezéséről. Ezek után bárki megtalálja, ki tudja, mi fánterem az, hogy Google Maps. A gerecsei öreg kocsányos tölgyön közel 700 rovarfaj él. Ebből körülbelül 300 faj másút nem is fordul elő, csak tölgyön. A hangyák nem képviseltetik magukat sok fajjal, ami viszont az egyedszámot illeti, senki sem vetekedhet velük. Több millióan vannak. Hangyagenerációk százai, hangyalábak milliárdjai az évszázadok során valóságos országutakat vájtak a kéregbe. A forgalom, amit ezek az utak lebonyolítanak, egyszerűen hajmeresztő. De mindez csupán a felszín. Az öreg tölgy kérgét beborító úthálózat alagutakban folytatódik, melyekből hatalmas odúk és sötét termek nyílnak. Csúcsforgalom idején az átkelés szinte lehetetlen. Aki pedig az úttestre lép, annak számolnia kell a következményekkel. A hangyák ritkán adnak elsőbséget, és egyáltalán nem tisztelik a nagyobbat. Miután felkerült az internetre, a gerecsei tölgy iránt élénk érdeklődés kezdett megmutatkozni. Életének néhány száz éve alatt a fa szerencsére hozzászokott ahhoz, hogy vonzza magához a csodabogarakat. Az emberek sok tekintetben különböznek a fáktól. Általában akarnak valamit, például felmászni. Ez a hernyó is ilyesmit forgat a fejében. Ha lakmározni akar a tölgy leveleiből, a hernyó saját testhosszának 16 000-szeresét kell, hogy megtegye, függőleges irányban. Embernél ez az arány már valamivel barátságosabb, de a feladat így sem könnyű. Emberek, miután feljutottak a lombkoronába, tevékenykedni kezdenek. Kötöznek, csomóznak, emelnek. Nem sokára egész kötélpálya hálózza be a fát, megnyitva az utat a lombkoronába. Mivel a munka során nem használtak sem szöget, sem csavart, a tölgy a maga részéről egyáltalán nem bánja a dolgot. A gerecsei öreg tölgy életében most először találkozik lézersugarakkal. Méghozzá másodpercenként 900 000-rel. A lézer nem tesz kárt a fában,
és a visszaverődő sugarak alapján a robot hamarosan kirajzolja a fa 100 milliméterre pontos térbeli modelljét. Az öreg tölgy ezt sem bánja, tekintve, hogy a fák nem bánnak semmit. A gerecsei öreg tölgy 3-dimenziós modelljéből kiszámolhatóak a fa pontos méretei. Törzsének és legvastagabb ágainak együttes térfogata 26 köbméter. Sűrűsége 0,65 g köbcentiméterenként, amiből következik, hogy a fa tömege gyökérzet nélkül közel 17 tonna. Csak összehasonlításul ez 3 kifejlett elefánt súlyának felel meg. És ez a tömeg napról napra gyarapszik. Egy ekkora lombkoronával rendelkező tölgy ugyanis akár fél kilót is magára szedhet naponta. Ahogy az első fénysugarak végig simítják a tölgy leveleit, az évszázados óriás felébred álmából, és beindul a leghatékonyabb, leggazdaságosabb, legcsendesebb vegyi üzem, ami csak létezik ezen a földön. Vízből, tápanyagokból, széndioxidból készít szerves anyagokat. Mindehhez az energiát a napfény biztosítja a számára. A gerecsei öreg tölgy törzsében a víz óránként 5-6 métert tesz meg a gyökerektől a levelek felé. A faóriás 24 óra leforgása alatt 300-400 g széndioxidot köt meg, és a leveleiből körülbelül 7000 liter oxigént bocsát ki a környező levegőbe. Más szóval egyetlen nap alatt annyi oxigént termel, ami 50 ember napi szükségletének felel meg. Az egész folyamat itt a levelekben megy végbe. A tölgylevél olyan, akár egy napelem. Elnyeli és gazdájának szolgálatába állítja a napfényt. Ez itt a lombkorona, egy rejtélyes, elzárt világ, különleges lények lakhelye. Varga Livius muzsikus és természetfilmes egy személyben. A kötelekkel is jól boldogul. A tölgyfa legújabb vendége a lombkorona élővilágára kíváncsi. Azért jött, hogy önműködő kamerákat szereljen fel. Az ilyesmi bizony több napos művelet, így felköltözik az ágak közé. Egy lakóval több vagy kevesebb, a tölgynek meg sem kottyan. Egy másik oldalágon is épp gyarapodott a lakóközösség. A széncinegék alaposan benne járnak a költésben. Odújuk körülbelül 8 méter magasban nyílik. A szülők szorgalmasan hordják a fiókáknak a finom falatokat. De az időjárás nem kedvez a természetfilmezésnek. Elered az eső. A gerecsei öreg tölgy egy ilyen meleg napon 3-4 köbméter vizet mozgat meg. Ezt a rengeteg nedvességet mind a környező erdei talajból szívja el. Ha a víz utánpótlás megszakad, a fa kiszárad.
Szerencsére errefelé nem ritkák a kiadós eső. Az öreg tölgy jól esően nyújtóztatja ki az ágait. A fa örül. Már ha szabad egyáltalán ilyesmit mondani egy fáról. A természetfilmes viszont már kevésbé boldog. Nem könnyű a kameratelepítés ilyen körülmények között. Alig várja, hogy tovább álljanak a felhők, és ezzel nincs egyedül. Egyesek a levelek alatt keresnek menedéket. Másoknak még az evéstől is elment a kedve. Az előrelátóbbak kényelmes lombhálózsákban várják az eső végét. De az egy darabig még várat magára. Paradicsom, paprika, almahagyma. Töpörtyű! Fölmegyek, azt föntről jelentkezem. Csocsi? Természetfilmesünk néhány nap után kezd belejönni a dologba. Az idő végre kedvezőre fordul, úgyhogy felgyorsulnak az események. A fa legkülönbözőbb pontjaira automata kamerák kerülnek. Mostantól kamera működik a lombkorona több pontján. Fent és lent épp úgy, mint középen. Az éjjel-nappal működő, mozgásra aktiválódó készülékek mostantól megörökítenek mindent, ami a lombkoronában történik. A közvetítés nappalaci negéket mutatja, meg lehet számolni, hány hernyót fognak meg óránként. Éjjel a kamerák infraüzemmódba kapcsolnak, és egyenesben közvetítik az éjszakai életet. Nagy pele! A bundás akrobata előszeretettel használja az új kötélpályákat. Semmi sem maradhat rejtve a kamerák elől. A természetfilmes kiváló munkát végzett. Mostantól a kamerák működnek maguktól. A közvetítés beindult. De nem történik semmi. Mintha megállt volna az élet. Egy ember talán már tovább állt volna, de a kamerák bírják türelemmel. Eleget várnak, és megmutatják, az idő telik. A dolgok történnek, lassan, de biztosan.
A nyár őszbe fordul, az ősz télbe, a tél tavaszba. A tölgyfa megint öregebb lett egy gyűrűvel. A tölgy egyik ágán mozgolódik valami. Nem is valami, valakik. Ez az Uzmú telepnek látszó folt valójában egy fészekaj. A gyapjas lepke hernyóinak bölcsője. Egymás után kelnek ki a lárvák. A kis hernyók első ebédje saját peteburkuk. Kis ideig még együtt maradnak, de aztán szétszélednek a tölgyön. A gyapjas lepke hernyói rohamos tempóban növekednek. Testüket sűrű szőrzet védi a hangyák és más kisebb rovarok zaklatásától. 3-4 vedlés, és a gyapjas lepke hernyók testhossza elérheti a 7 centimétert. A hernyók étvágya szinte csillapíthatatlan. Élete során egyetlen hernyó akár egy négyzetméternyi levelet is képes bekebelezni. És minél több a hernyó, annál nagyobb a pusztítás. Bizonyos időközönként valami rejtélyes okból a gyapjas lepkék tömegesen elszaporodnak. Egy néhány százas csapat már képes lekopaszítani egy egész fát. Nyomukban nem marad más, csak egy kopasz erdő. Ezt nevezik tarrágásnak. A hernyók egy fát sem kivéltek. A gerecsei öreg tölgy látszólag védtelenül egymagában áll a támadással szemben. De a fa nem először találkozik a levelére áhítozó hernyóhadsereggel, és ami azt illeti, nincs is egyedül. Megvannak a maga szövetségesei, akik ilyenkor hívószó nélkül is csatába vonulnak. Kezdetét veszi a mozgósítás. A védvonal felsorakozik. A kíváncsiság ismét fura lényeket vonz a gerecsei öreg tölgy közelébe. Nicolas Ramé fotográfus. Nem az a szokványos fajta, ez látszik első pillantásra. A fotográfus az aprócska lények megszállottja. Pompásan passzol hát a tölgy körül sertepertélő csodabogarak sorába. A fa legújabb vendége tudja, hogy egy ekkora fa tövében nem lesz hiány ízelt lábúakból. Egyiküket épp peterakás közben kapja Lecce végre. Közelről minden másként fest.
fotográfus továbbáll. Mivel nem ma kezdte a szakmát, tudja, hogy odafent a lombkoronában is lenne mit fényképezni, de tudja, hogy az ott fenn veszélyes hely. Inkább marad két lábbal a földön. Milyen igaza van? A lombkorona valóban teli van veszélye. A gerecsei öreg tölgynek nem csak ellenségei vannak, hanem szövetségesei is. A csuszka a levelek fonákját nézi. Hiába a legjobb rejtőszín, az árnyék minden hernyót elárul. A tölgy másik szövetségese, a fakoppáncs is jeleskedik a hernyók irtásában. Naponta több száz hernyó végzi fiókái gyomrában. A kisebb hernyók támadása ellen a hangya hadsereg nyújt védelmet. Jaj annak a hernyónak, amelyiket észreveszik az őrszemek. Csak akkor van némi esélye a túlélésre, ha sikerül az első gyanús jelre a mélybe vetnie magát. Ha viszont a hernyónak a nyílt hadszintéren kell megütközni a hangyákkal, minden ellenállás hiába való. Van viszont a tölgynek egy olyan ellensége, ami tökéletesen fel van vértezve a hangyák ellen. A gyapjas lepke hernyójának testét sűrű szőrzet fedi. Nincs az a hangya, amely hozzá tudna férni. Idén rengetegen vannak a hernyók, és megindultak a lombkorona felé. A fa bajban van. A gerecsei öreg tölgy ekkor vonultatja fel páncélos hadosztályait. Bábrablók. Hatalmas rágóik, gyors járásuk és kifinomult érzékeik veszedelmes ellenféllé teszik őket. Habozás nélkül megölik a hernyókat. Félelmetes harapásuk ellen a gyapjas lepkék szőrzetesen nyújt védelmet. A bábrablók támadásai ellenére néhány hernyó átjut a frontvonalon, és elkezdi falni az öreg tölgy leveleit. Szerencsére nincsenek annyian, hogy komoly kárt tudnának okozni a hatalmas lombkoronában.
tölgy szövetségeseinek sikerült megakadályozni a tarrágást. A túlélő hernyók bebábozódtak. A csatának vége. Minél magasabb egy fa, a rajta élő állatok annál szívesebben használják adótoronyként. A környéken a gerecsei öreg tölgy az egyik legmagasabb fa. Nem csoda, hogy csak úgy zeng a madárdaltól, ciripeléstől. A tölgy legújabb látogatója is a hangokra kíváncsi. Dobrosi Dénes kutató a denevérek avatott szakértője. Mint mindig, most is arra kíváncsi, élnek-e denevérek a gerecsei öreg tölgyön, és ha igen, pontosan milyen fajokról van szó. Volt idő, amikor még hálót feszített volna ki, hogy elcsípje a tölgy körül keringő denevéreket. Azóta viszont sikerült egy ennél sokkal egyszerűbb módszert kifejlesztenie. Saját fejlesztésű detektorokat akaszt a fára. Olyan műszerek ezek, amik ultrahangra aktiválódnak. Felzendül a tölgy lakóinak muzsikája ultrahang tartományban. Főként madarakat, tücsköket és szöcskéket hallani. Denevér még nem szól. Egyelőre. Közeledik az éjszaka. Az öreg tölgy leveleiben leáll a fotoszintézis. Mára elég volt a felépítő munkából. A lombsátor alatt készülődik az éjszakai műszak. Sötétedés után nem sokkal az ultrahang detektorokban elcsöndesedik az erős háttérzaj. Átmeneti csend következik, amit egyszer csak furcsa, eddig nem hallott hangok szakítanak meg. Megjöttek a denevérek. Mindegyik faj más frekvencián más jelzéseket ad. Így kevésbé zavarják egymás adását, jobban tájékozódnak a sötétben, és el tudják kerülni az összeütközést. A jelzések alapján pontosan meg lehet határozni az odafent cikázó bőregereket. Egy pisze denevér. Egy korai denevér. S egy szoprán törpe denevér. A legfelső ágak egyikében jókora harkályvájta odú nyílik. Nagy pele lakja. Nem is egy egész család. Amikor elég sötét van, a pelék nekivágnak az éjszakai táplálékszerző körútnak.
Hatalmas szemeik elég fényt gyűjtenek be ahhoz, hogy jól eligazodjanak az éjszakában. A nagypelék igazi akrobaták. Lélegzet elállító ügyességgel balanszíroznak az ágakon. A kötéltől sem riadnak vissza. Mutatványaikat védőháló nélkül vak sötétben hajtják végre. Az éjjellátó kamerák egyenesben közvetítik az előadást. A peléknek a vérében van a mászás. Hajnaltájt a pelék egyenként visszamásznak az odúba, az előadásnak vége. Minél idősebb egy fa, annál több rajta az odú, az üreg, a repedés, a seb. Ezek egy része szabad szemmel is látható, többségüket viszont elrejti a kéreg. Vajon mi rejlik odabent? Mi lehet a tölgy belsejében? Egészséges, tömör a törzs, vagy korhad? Mennyi ideje van még hátra a fának? Félbe roppantja a következő vihar, vagy még évszázadokig élhet? Olyan kérdések ezek, amikre sokáig csak a törzs megfúrásával lehetett választ kapni. Leleményes kutatóknak hála most már rendelkezésünkre áll egy módszer, ami sokkal, de sokkal kíméletesebb. Divós Ferenc fizikus. Nem hivatalosan fadoktor. A diagnózis felállításához érzékelőket helyez el a fatörzsön. A 10 szenzor adott magasságban egyenlő távolságra helyezkedik el. Kábel kapcsolja őket egymáshoz. Már csak az adott jelre várnak. A kifejlett szarvasbogarak a tölgyfa nedvével táplálkoznak, de csak a nőstények képesek arra, hogy rágóikkal elég mély sebet ejtsenek a kérgen. A hímek tekintélyes fejdíszeket hordoznak, ezért nem képesek ilyesmire. Ha megéheznek, kénytelenek olyan helyet keresni, ahol a nedű már csordogál. Ez a hím nagyon szerencsés. Nem csak táplálék van itt bőven, de a társaságra sem lehet panasz. Egy nőstény. Szarvasbogaraknál a párosodás akár napokig is eltarthat. Jól esik közben egy kis tölgynedű. De az együttléthez másoknak is lesz egy-két szava. Egy másik hím. Fejdísze alapján jó erőben van. Minden esélye megvan rá, hogy letaszítsa helyéről a párosodó hímet. A két bogár összecsap. Megpróbálnak fogást találni egymáson. A viadalnak egyetlen szabálya van. Az győz, amelyik ledobja a másikat a mélybe.
fadoktor munkához lát. A kopácsolás mások kedvét is meghozza. Kopogtatás lent, kopogtatás fent. Egészséges fában a hang közel 2000 métert tesz meg másodpercenként. Ha viszont a fában üreg, korhadás vagy repedés van, a hangnak kerülnie kell. Ez lelassítja a terjedési sebességet, amit a számítógép azonnal regisztrál. Az eredmények sajnos nem túl biztatóak. A fadoktor több szinten jelentős sebességcsökkenést észlelt a hang terjedésében, ami üreget vagy súlyos korhadást jelez. Jó hír, hogy az egészséges részek elég vastagok, és sokáig tartani fogják a lombkoronát. A gerecsei öreg tölgy törzse olyan tehát, mint egy bicikliváz. Üreges és könnyű, de erős. A diagnózis megvan. Az öreg tölgyön meglátszik ugyan az idő, de jó erőben van, sok éve van még hátra. Szövetségesei szorgalmasan védik azoktól, akik az életére törnek. Szolgálataikért cserébe a fa menedéket, táplálékot, éltető nedvességet nyújt nekik. A tölgy lakóinak nincs hát miért aggódniuk. Megbízhatnak az öregben. Itt fog állni az még évek múltán is. Megbízhatóan, csendben, igazin. Úgy, ahogy csak a tölgyek tudnak. A tölgy élete igazi körforgás. Ott kezdődik, ahol véget ér. És ott ér véget, ahol elkezdődik. Egy aprócska ma. Így kezdi mindegyik tölgy. De hogy miként végzi, az a szerencsén múlik. A tölgymakra rengeteg veszély leselkedik. Éppen ezért, hogyha valamelyikük kicsírázik, és végül szárba szökken, az maga a csoda. És mint azt ez a fa a létezésével bizonyítja, csodák igenis léteznek.